Sziasztok! Ma nem a klasszikus értelembe vett divattrendeket fogjuk nézegetni, nem arról lesz szó, hogy most mit kell hirtelen beszerezned, hogy a hosszú vagy a rövid szoknya lesz a divat, hanem ennél sokkal izgalmasabb témánk lesz. Nem tudom, hogy te használod a Pinterestet, én imádom, különböző tábláim vannak, ahol gyűjtögetem a kis kollekciómat, legyen szó divatról, outfitekről, lakberendezésről, receptekről, szerintem nagyon hasznos kis applikáció, és hát amellett, hogy egy applikáció, amit használunk nap mint nap, amellett ez egy nagyon nagy keresőmotor is, ami abszolút megmutatja azt, hogy mi is az, ami érdekel bennünket. És erre alapozva a Pinterest minden évben készít egyfajta jóslatot, egy előrejelzést arra az évre. Szóval azt nézi, hogy mi érdekli az embereket tömegesen, és gyakorlatilag ez a trendkutatás alapja is, az emberek érdeklődése. Megfigyelni azt, hogy mi foglalkoztat minket, mi az, amire vágyunk, mi az, amiről álmodozunk, mi az, ami tetszik nekünk. És ezekből a keresésekből rak össze a Pinterest gyakorlatilag egy térképet. És ez nem csak a divatról szól, hanem az életstílusról, utazásról, szórakozásról, pihenésről, és egyáltalán arról, hogy hogyan viszonyulunk a világhoz. Mindenhez, ami körülöttünk van. Ezek a trendek sokkal inkább arról szólnak, hogy hogyan szeretnénk élni. Sokszor arról is, hogy mi a morál. Mi az, amihez kétségbe esetten akarunk ragaszkodni, vagy mi az, amire kíváncsiak vagyunk. Úgyhogy ma ezt együtt fogjuk megnézni, feltárjuk, hogy mi az, amire éhes a világ, hogy mik ezek az irányok, mik ezek a jóslatok, és hogy tulajdonképpen miket mondanak el rólunk emberekről. Hogy milyen hiányokra reagálnak, milyen vágyakat mutatnak, és legfőképpen arra, hogy ez hogyan befolyásolja az életünket, hogyan lehet lefordítani a saját életünkre. Mert a trendek önmagukban szerintem nem érdekesek, sokkal inkább az az érdekes, hogy mit kezdünk velük. Na hát akkor nézzük is, hogy mit mutat itt nekünk a Pinterest Predict. Egyébként én minden évben tényleg izgatottan várom, mert szerintem a Pinterest valami olyat csinál ebbe a modern világba, ami példátlan, és szerintem maga az esztétikája is abszolút kielégítő, vagy nem tudom, szemedgyönyörködtető. Tehát amellett, hogy ez egy precíz kutatáson, kimutatáson, analitikánra alapuló trend, egyszerűen szemedgyönyörködtető. Tehát ebben az applikációban szerintem minden együtt van, amit az emberlánya kívánhat. Na, nézzük az elsőt. Ez a Gimme Gummy, ez a gumimacikról szól, hát tudjátok, hogy a gumimaci az az én kedvencem, és a CBD-s gumimaci. De a lényege az, hogy 2026-ban ez a gumimaci univerzum, ez tényleg teljes fordulatszámon pörög. A Gen Z és a milleniálok gyakorlatilag teljes mértékben az érzékelésre megy rá. A textúra, az íz, a színek, minden hajlik, rugódzik, visszapattan. Itt gondolhatunk mindenre, a gumis telefontokokra, óriás divat ez a zselés arcpír, amiről én is beszéltem, az egészséges gumimacik, tehát olyan vitaminok, amik ilyen gumimaci vagy gumicukor formájában jönnek forgalomba. Tehát itt láthatjátok, hogy a keresések alapján is maga a gumimaci, mint esztétikum, mint látvány, vagy mint karakter, vagy figura, is nagyon-nagyon divatos lesz. Láthatjátok, hogy a Jelly Blush, vagyis az ilyen zselés alapú pirosítóknak 130%-kal nőtt a keresése. Szóval minden, ami egy picit rugalmas, gumis, nagyon színes, nagyon ilyen műanyag, cukros, túlzás, divatos lesz, legyen szó akár körömdíszítésről, vagy lakberendezésről, vagy kis kitűzőkről, ékszerekről, abban biztos lehet, hogy ezek a hatások, ezek divatosak lesznek, szóval a gumimaci esztétikát még sokat fogjuk látni 2026-ban, ez egész biztos. Jó, hát kicsit gyerekes, de hát nem kell viselnünk, de tudni azért érdemes róla, igaz? Minden esetre érdekes. Na nézzük a következőt, ez a Glamorati. Ez már inkább szól nekünk szerintem. Szóval a dekadencia újra divat lesz. Erről is beszéltünk már, hogy a minimalizmus lecsengőben a maximalizmus, ami most felfutóban van. Szóval visszatér a túlzás, a pompa, az eklektika, az önkifejezés, amiről már szintén beszéltünk, a struktúrált vállak, visszatér a váltömés, a magas nyakú ruhák, ez a töltsérnyak, nagyon divatos lesz. És az ékszerek sokkal nehezebbek, chunky, maximalista, ilyen nehezebb darabok, nem ezek a kis finom, mi az, quiet luxury kiegészítők, hanem ilyen vaboom, erőteljes kiegészítők lesznek divatosak. Tehát itt láthatjuk a keresésekben, hogy a chunky belt, vagyis ezek a nehéz övek, a
vastag arany karkötők, és minden, ami különleges és egy picit ilyen luxus érzetű, az divatos lesz. Szóval minél extrább vagy, minél különlegesebb vagy, annál inkább beleillesz az új trendekbe. Nekem egyébként ez nagyon tetszik, elképesztő jó. A kutyák is tetszenek egyébként. Na, a következő a poetcore. Fú, szerintem ez is nagyon jó, és ez is nagyon sokat elmond arról, hogy merre megy a társadalmunk, mi érdekel minket. Szerintem itt ez igazából arról szól, hogy az olvasás maga újra divatba jött. Tehát ezt láthatjuk a TikTokon is, hogy a BookTok, vagyis a könyv szerelmeseinek a TikTokja, az dübörög. Nagyon sokan olvasnak most a fiatalok közül is, egyébként az én lányom is rengeteget olvas, úgyhogy az irodalom most nagyon divatba jött, és hát erről szól ez a poetcore is, mert ezek a regények nyilvánvalóan inspirálnak is, nem csak szórakoztatnak, hanem inspirálnak is. És most mindenki egy regénynek a főszereplője szeretne lenni. Szóval egy kicsit történelmi, vintage outfittek, zakók, a postás táskák, vagy ezek a kis vintage pici táskák is nagyon divatosak lesznek. Szóval ez a stílus igazából az intellektust ünnepli. Az intellektus és a divat összekapcsolódását. Tehát egy picit van benne egy Jane Austen vibe, mindenképpen a múlt századi romantika, ami kiemeli a regények iránti szeretetet, illetve egy picit egy különlegesebb megjelenést és stílust ad, ami egyben kifejezi a könyvimádók szép lelkét is. Szóval én ezt a trendet abszolút támogatni tudom, remélem, hogy a fiatalok továbbra is egyre többen szeretnek majd olvasni. És természetesen egy könyv az kihagyhatatlan kiegészítője ennek a trendnek. A következő az a neodeco, ez pedig a 20-as évek art deco esztétikájának az ünneplése, vagyis inkább visszatérése modern köntösben. A neodeco az art deco eleganciáját hozza vissza, de sokkal inkább egy fényesebb, merészebb és nagyobb formákkal. Láthatjátok itt is ezt a letisztult, gyönyörű eleganciát, picit van egy ilyen retro vibe-ja, de mégis nagyon-nagyon modern, tehát a régi art deco festmények, bútorok, a formák mind-mind visszajönnek, tehát itt is láthatjátok, hogy egyértelműen mutatja, hogy ezek a régi geometrikus formák, art deco díszítések visszatérnek egy új köntösbe, amit úgy is lehet értelmezni például a lakberendezésben, hogy egy modern lakásban egy darab ilyen art deco bútor, akár igazi eredeti formájában is elképesztően divatos lesz. Ez egy picit arról is szól, amiről már a divatban is beszéltünk, hogy az évek után a minimalizmus most felváltja egy picit az egyediség. És ez a 20-as évek visszatérő art deco formái pontosan ezt tükrözik. Tehát nem fogunk egy teljes élethű 20-as évek stílusú lakásban élni, lehet egy nagyon szép modern lakásod, akár letisztult bútorokkal is, de egy-egy kis pont ebből az art deco kiegészítőkből nagyon-nagyon fel tudják dobni akár az otthon berendezését is, de egyébként ez látható lesz nem csak az otthon berendezésében, hanem egyértelműen lehet látni ugye a rojtok-bojtok megjelenésében is, amiről már beszéltünk a trendekben, úgyhogy ebből is láthatod, hogy minden mindennel összekapcsolódik a világunkban. Ez egyébként nekem nagyon-nagyon tetszik, én imádom az art decót, meg a 20-as éveket is egyébként. Lehet, hogy már megnézem a Great Gatsby-t ezen felbuzdulva. Na nézzük, mi a következő. Ó, hát ez lesz az én trendem. Ez az én vesszőparipám, lám milyen divatos vagyok. Ez a scent stacking. Tehát 2026-ban már a parfüm, a jó illat, az nem arról szól, hogy van egy parfümöd és kész, jól vagy egy életre, hanem minden a parfüm rétegzésről szól. Ez egy picit szintén az egyediséget veszi központi figurának, de szépen költőien fejezem ki magam, tehát a lényeg megint az egyediség, hogy olyan illatod legyen, ami másnak nincs. És ehhez nagyon jó eszköz a parfüm rétegzés. Szóval mindenki megpróbál egyfajta személyes illatképet összerakni, tehát ami tényleg rólad szól, és senki másnak nincs olyan illata. Ez a személyes illat, ez most már egy picit leáldozóban van. Hát régen mindenkinek megvolt a saját személyes önkifejezésére szolgáló egyetlen parfümje, ma már sokkal inkább hangulathoz fújjuk az illatokat. Ez pontosan ugyanolyan, mint az, hogy mit veszel föl. Nem veszed föl minden nap ugyanazt a ruhát, ugyanez igaz a parfümökre is, úgyhogy ez most óriási trend lesz, és én részemről imádom,
nézzétek meg, hogy a Niche Parfum Collection 500%-kal emelkedett. Tehát mindenki szeretne valami egyedi illatot magára. A következő az a Brouged, vagyis a brossokról fogunk beszélni. Hát erről is beszéltünk már a trend előrejelzésekben. A brossok új életre kelnek 2026-ban, kabátokon, blézereken is, néha egészen váratlan helyeken is előfordulhatnak, sőt, a bros halmozásért sem kapsz büntetést, úgyhogy akár több brost is hordhatsz egyszerre, teljes ilyen katonai kitüntetés jellegűen, tiszta 80-as évek egyébként, úgyhogy bros az a legjobb kiegészítő 2026-ban, és arról nem is beszélve, hogy egyetlen jól elhelyezett bros tényleg az egész outfitet meg tudja változtatni, úgyhogy egyben elegáns és különleges marad. Részemről én imádom. Szóval megint a karakter a lényeg. Na, nézzük a következőt. Funhouse. Na, ez érdekes trend, az biztos. Szóval itt megint csak a maximalizmusról van szó, itt egy kicsit a cirkusz beköltözik az otthonodba. Merész csíkok, játékos formák, fura szobrok, és mindegyikben van egyfajta kis bohókás báj. Ez nagyon-nagyon játékos trend. Nekem nagyon-nagyon tetszik, hogy egy vidámságot, egy színnelteliséget, egy kis könnyedséget hozzak az otthonomba, hogy nem kell mindennek ilyen szimmetrikusnak és letisztultnak és nudnak lenni, de hogy minél játékosabb és minél eklektikusabb és minél, hogy legyen benne egy kis bolondosság, hogy nem kell annyira komolyan venni a környezetünket sem. Valami ilyesmit akar mondani ez a trend is. A lényege ennek egyébként az egyensúly, hogy ne legyen belőle egy cirkusz, de mégis meglegyen benne ez a játékosság. Szóval ehhez kell egy nagyon jó egyensúlyérzés. Szóval a cirkusz, a csíkok, a színek szerintem nagyon-nagyon divatosak lesznek a következő évben. De hát természetesen a nőiesség is nagyon divatos lesz, és erről is beszéltünk már, a következő trend az a laced up. Szóval ez egy kicsit romantikusabb, megint egy kicsit vintage-ebb, nőiesebb stílus. Hát a csipke ugye az már tavaly is nagyon divatos volt, idén is nagyon divatos lesz ezzel a kicsit áttetsző, áttört, nőies, picit sejtelmes textúrákkal. De ami érdekes, hogy nem csak ruhákban lesz divatos a csipke, hanem akár itt láthatjátok bandanákba, mutattam az előző videóban a csípőre kötött kis kendőket, akár telefontokokban, táskákban, tehát ez a csipkés áttört textúra, ez mindenhol megjelenik, és szerintem nagyon csinos és egyben nagyon-nagyon nőies. Még akár csipkés körmöket is készíthetsz magadnak, nézzétek meg, 215%-kal nőtt a csipkés körmöknek a keresése, csipkeharisnya, szóval minden, ami csipke, az divatos lesz. Legyen szó az öltözetedről, a körmödről, vagy az otthonodról. Na hát ez is nagyon érdekes, ez a pen pals. Én ezeknek annyira tudok örülni, hogy visszatérnek a kézzel írott levelek. Az én gyerekkoromból, az én fiatalságomból, vagyis a kézzel írott leveleknek óriási jelentősége van, és a mai napig is megvan minden levelem, úgyhogy iszonyú boldog voltam, amikor idén karácsonykor a szüleim írtak nekünk kézzel írott kis karácsonyi képeslapokat, mindannyiunknak. Ez annyira kis, hát nem tudom, olyan szívhez szóló kedvesség, szóval ez nem olyan, hogy dobsz egy messenger üzenetet, azt meg kell venni a képeslapot, meg kell írni, fel kell adni a postán, szóval ez egy olyan extra gondoskodás, vagy nem is tudom, figyelmesség, ami szerintem kifejezetten megható, és ez most egy nagy trend, egy nagyon fontos érdeklődési irány, ami egy picit azt is jelzi, hogy mindannyian szeretnénk egy picit lelassulni, egy picit mindannyian szeretnénk a kapcsolatainkat egy kicsit személyesebbre fonni. És szerintem ez egy nagyon fontos és nagyon jó irány. Szóval minden, ami a szép levelezésről szól, töltőtollak, szép bélyegek, szép levélpapír, borítékok, képeslapok, ezeknek most sokkal nagyobb jelentősége lesz az elkövetkező években, és hogy ez nem csak a mi korosztályunknak lehet érdekes, hanem ez a fiataloknak az érdeklődési köre. Elképesztően jó szerintem. Én imádom ezeket a stationery, ahogy mi mondtuk fiatalkoromban, az ápis cuccokat. Emlékeztek erre a kifejezésre? Én mindig is imádtam az ápis cuccokat, úgyhogy hát most is nem tudom megmutatni nektek, hogy hány ilyen tervezőm, tollam, kismatricám, jelölőm van itthon, mert imádom ezeket. Tehát én mindig ezekbe írom, hogy mik a napi feladataim, bejelölgetem, kidíszítgetem, mert imádom őket, és úgy néz ki a fiatalok is. Ó, hát a vámpír romantika, hát van ennél jobb vámpír romantika, hát erről is beszéltünk már tavaly is, mert hogy a szépség egy
új formában tér vissza, vagyis új formában is, mert nyilván nem csak ez lesz a divat, a vámpír romantika. Ez különösen a millenáloknak meg a Gen Z-nek köszönhető. Ugye a szépség sötétebb oldalát ünnepli ez a trend. Fekete körmök, romantikus frizurák, kicsit gótikus, visszatér a smoky eye, de egy picit ilyen vadabb, kicsit gótikusabb verzióban. Egyébként erről már a tavalyi smink trend előrejelzés kis füzetkémben vagy letölthető anyagomban is beszéltem róla. Ha érdekelnek a sminktrendek, akkor ezt még mindig teljesen ingyen letöltheted a blogról, szerintem az is nagyon érdekes. Szóval ez a sötét, kicsit fényes, kicsit misztikus, de ilyen nagyon vámpi, gótikus szépségirányzat, ez most továbbra is nagyon divatos lesz, és itt most nem csak a sminkről beszélünk, hanem a hajdivatról, a körömdivatról, tehát minden, ami ehhez a kicsit gótikusabb romantikához kapcsolódik, ami ez a vámpír megjelenés, az biztos, hogy menő lesz. Nekem ez is nagyon tetszik. Na, a következő a Cool Blue. Hát a kékről már beszéltünk tavaly is, a kék továbbra is nagyon-nagyon divatos lesz, az egyik legdivatosabb szín, és mindenben divatos lesz. A kabátokban, kiegészítőkben, interiőrben, sőt még koktélokban is, szóval ennek van egy ilyen letisztult, hideg eleganciája, sminkben is divatos lesz egyébként, meg még ahogy látom esküvői ruhában is, egészen elképesztő. Szóval a kék az virágkorát éli, hiába a fehér az év színe, a kék nagyon-nagyon divatos lesz. Na hát a kék után most jöjjön egy színesebb trend, ezt úgy hívják, hogy afrohémien dekor, vagyis az afro és a bohémien esztétikának vagy megjelenésnek az ötvözete. Szóval az afrikai minták, festmények, folklór, kultúra, kézzel szőtt kosarak, természetes rostok, nagyon sok szín, és ez a természet közeli esztétika nagyon divatos lesz. Egyébként szerintem ez nagyon jól néz ki. Ennek van egyfajta nagyon színes, vidám, kicsit ilyen nyári, szívet melengető hatása, legalábbis szerintem. Ha szereted a tündérmeséket, akkor a következő trend az neked fog szólni. Hát látjátok, ezt úgy hívják, hogy Mystic Outlands, és ez egy ilyen meseszerű, álomszerű világ. Ez inkább köthető a mi korosztályunkhoz egyébként ez a trend, nagyon-nagyon érdekes. Ez nem feltétlenül csak a divatra vonatkozik, vagy az esztétikumra, hanem sokkal inkább az utazási célokra, hogy sokan keresnek olyan úti célt, ami egy kicsit misztikusabb, romosabb, természetközelibb, ahol van egy kis misztikum az utazásban. Egyébként én meg vagyok győződve róla, hogy ez az Outlanders, nem tudom magyarul mi a címe, ennek a sorozatnak a hatása, ugye, ami egy picit az időutazásról is szól, és egy ilyen romantikus fénybe helyezi a történelmet, és az elmúlt korokat, és a tündérmesék birodalmába viszel minket, úgyhogy van egy ilyen érzésem, hogy ez is hatása volt erre, nem véletlenül a millenálokhoz meg a boomerekhez kötik ennek a trendnek a terjedését, de az biztos, hogy ez alapján, a trend alapján, például a skóciai felvidék esztétikája 465%-kal nőtt. Ez biztos, hogy az Outlanders miatt, nem tudsz meggyőzni, hogy nem. Na, hát ez is egy érdekes trend lesz. Erről fogunk egyébként majd egy kicsit bővebben beszélni következő púderszoba epizódokban. Ez a glitchy glam. Itt most egyébként főként sminkről beszélünk, és a lényege ennek a trendnek, hogy nem kell tökéletesnek lennie, sőt, a tökéletlenségre hajt. Szóval itt beszélhetünk sminkről, szépségről, manikűrről. A lényeg az, hogy van benne egy kis avantgárd fűszer, egy kis avantgárd, egy kis furcsaság, egy kis tökéletlenség, de ez a tökéletlenség ez nem a véletlen műve, hanem precíziósan megtervezett tökéletlenség. Nyilvánvalóan ez is hozzátartozik az önkifejezéshez, ami nagyon nagy fókuszban van mostanában, tehát ez abszolút főszerepet játszik a trendek között, hogy mindenki szeretné elsősorban önmagát mutatni, és nem egyfajta trendet másolni. Egyébként nekem nagyon tetszenek ezek a trendek, ezek a színkeverések, nagyon tetszik körömben is, nagyon tetszik sminkben is, hát nem feltétlenül a mi korosztályunknak természetesen, ez inkább a fiataloknak való, de szerintem nagyon-nagyon érdekes, nekem kifejezetten tetszik ez a fajta játékosság. Látjátok, a Weird Makeup Looks, vagyis a furcsa sminke 115%-kal nőtt a keresése a Pinteresten. Ebből nagyon sok én voltam szerintem. Na, hát ez a következő, ez nem annyira az én világom, ez a Khaki Coded,
Ez nem csak egy esztétikum, tehát nem csak egy divat, hanem szintén egy életstílust fed egy kicsit. Szóval most bakancsot húzunk, és elmegyünk világot látni. Ez a lényege a keki kódnak, hogyha ezt le akarnánk fordítani. Szóval, tehát amikor az afrikai felfedezőkre gondolsz, akkor is ugye ez a kicsit kekis, visszafogottabb, földes tónusú ruhákra gondolsz ezzel a kis fura kalapocskával. Na körülbelül ez az esztétikum, amit visszahoz ez a trend. Szóval ez a sivatagi utazó stílus, ez most nagyon divatos lesz, egy kicsit ilyen Pampalini stílus, nagyon sok len, vászon, zsebek és bőrkiegészítő kalapok, szóval ez is most nagyon trendi lesz. Na, hát lássuk, hogy mi lesz a konyhánkban ebben az évben. Ez a cabbage crash, vagyis a káposzta imádat. Szóval az új főszereplője a konyhának az a káposzta, úgy néz ki, mert a legtöbb trendi kaja most káposztából fog készülni, vagyis valamiféle fajta káposztából, látjátok a dumpling, káposztás dumpling, káposzta leves, mindenféle káposztás dolog most divatos lesz, a kimchi is, vagy akár ilyen taco wrap formájában is divatos lesz, úgyhogy a diétában ez abszolút kiváló, én imádom a káposztát, úgyhogy minél több káposztás receptet kapunk, annál jobb. Egyébként gyönyörű fotók vannak itt, úgyhogy a szemnek is kielégítő. Na hát akkor irány az űr és az intergalaktikus kapcsolat, nagyon ilyen holografikus lakásdekor, irizáló szemhéjfestékek, nagyon sok ezüst kiegészítő, divatos. Valahogy most ez az alien invázió és az idegenekkel való kapcsolat nagyon izgatja egyébként az internet népét, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy ez is befolyásolta ezt. Úgyhogy mindenféle ezüstös, fényes, csillogós, holografikus, beszéljünk akár sminkről, divatról, hajviseletről, vagy akár lakberendezésről, ezek a kicsit futurisztikus elemek most nagyon divatosak lesznek. Na hát, és mindennek az ellenkezője is. Divatos lesz, mint mindig, ez a wider kind. Ezt is láthattuk egyébként már az elmúlt években, ez az állati esztétika, az állatmintákat eddig is láthattuk, az előző trendbeszámolóban is beszéltem arról, hogy a még több állatminta divatba jön, az őzike mintás, a zebra mintás, de egyébként mindenféle állat inspirálta dolog divatos lesz, legyen szó akár pillangóról, vagy bogarakról. Egyébként ezt a fényes, bogár, páncél esztétikát, vagy színt, ezt most nagyon sok helyen lehet látni, legyen szó akár körmökben, táskákban, ékszerekben, kövekben, sminkben is láttam egyébként ilyen sminktutoriálokat, úgyhogy minden, ami állati, az divatos lesz. És akkor térjünk vissza egy kicsit a gyerekkorunkhoz. Nekem ez is nagyon tetszik, ez a Throwback Kid, vagyis a gyerekkornak a megidézéséről van szó gyakorlatilag. Minden dolog, amit a gyerekkorunkban imádtunk, az most visszatér és kap egy új csavart. Legyen szó a klasszikus gyerekjátékokról a 60-as években, vagy akár horgolt játszószőnyegekről, Legóról, vintage kis játékokról, mint dekoráció, kisautó díszítés, ezek a fura játékos formájú lakberendezési dolgok, ezek most mind divatosak lesznek, mint hogyha egy picit visszacsempésznénk a gyerekkorunkból. Ezt is meg tudom magyarázni. Szóval én úgy gondolom, hogy ebben a mai totál káoszos világban, amikor tényleg mindenki mindenkivel összeugrik és ellenségeskedik, és mindig kell valami oldalt választanunk, visszavágyódunk a biztonságos gyerekkorba. És mindenki vissza szeretné hozni ezt a pici békés időszakot a mostani életébe. Ezért is nyúlunk vissza olyan sokszor azokhoz a dolgokhoz, amik divatosak voltak akkoriban. Például iszonyatosan divatosak a Casio órák, tudjátok, a kvarcórák a kis számológéppel, mondjuk most aranyszínben, újra nagyon divatosak a kvarcjátékok, a vintage kvarcjátékok. Szóval ezek a dolgok mind visszajönnek, hogy visszahozzák azokat a kis békés pillanatokat a gyerekkorunkból. Úgyhogy nyilvánvalóan ez az esztétika is egy picit belengi a divat világát, illetve a mindennapjainkat. A következő az egy kicsit, hát nem nekem szól, ezt mondhatom, ez a Dercation. Ez arról szól, hogy idén a divatos nyaralás az nem a tengerparton fekvés lesz, hanem sokkal merészebb kalandokra indulnak majd az emberek.
Szóval a fiatalok extrém élményeket keresnek a tengerparti lazulás helyett. Vadvízi evezés, vízesés ellen ereszkedés, kenutúra, valami, ami ad egy kis adrenalint a nyaraláshoz. Én nekem ez nem kell, köszi, nekem hozzatok tengerparti nyaralást. Én azt szeretném, én ehhez már öreg vagyok. De hát ahogy itt láthatjátok, a vakáció most egy gyakorlatilag egy globális sporteseményé válik, úgyhogy az igazán menő fiatalok azok falat másznak, érdekes helyekre mennek el, furcsa dolgokat próbálnak ki, és egy kicsit kihívás elé állítják saját magukat, nyilvánvalóan azért, hogy kiszakadjanak a mindennapi rutinból, a megszokásból, és úgy tudják érezni, hogy élnek. Megértem egyébként, de én éppen elég érzem, hogy élek a mindennapokban, úgyhogy én inkább tengerpartra szeretnék menni. Na és az utolsó trend, az megint csak a maximalizmus trendjéhez kapcsolódik, ez az opera esztetik, vagyis az opera esztétikum, ez megint csak a túlzásokról, a drámaiságról, a nagy drámai megjelenésről szól. Szóval drámai drapériák, vörös rózsák, igazi ilyen mély nőiesség, a szó klasszikus értelmében. Szóval, hogyha buliról beszélünk, akkor ez a buli sokkal inkább egy ilyen színházi megjelenés, nem egy outfit, hanem egy jelmez, amiben abszolút maximumra tudod járatni a nőiességedet. Van benne egy kis misztikum is, egy nőiesség, egy drámaiság, részemről nekem nagyon-nagyon tetszik ez a trend egyébként. Mindamellett, hogy ez az esztétikumba is bekerül, sokkal nagyobb az igény és a kereslet a színház látogatásra is, illetve az opera látogatásra is, pedig hát az operára ugye azt hittük, hogy az már rég lecsengőben van, az már csak a mi generációnk maximum, aki érdeklődik iránta, de ez egyáltalán nem így van. A fiatalok egyre többet keresnek rá. Láthatjátok, hogy az opera színház az 35%-kal növekedett a keresőmotorokban, és az összes ehhez hasonló esztétikumra való keresés is abszolút növekedett. Nem hiába divatosak most a hosszú kesztyűk újra, ezt is ide tudnám kapcsolni. Szóval ez a nagyon nőies, drámai, majdhogy nem jelmezszerűség megjelenik mind az outfit trendekben, és a lakberendezésben is. Szóval hogyha összességében akarom nézni a trendeket, akkor én több irányzatot meg tudok figyelni. Egyrészt szerintem mindenkinek elege van az egyformaságból. Tehát, hogy most ezt így összefoglaljam, amit láthattunk. Szerintem nagyon-nagyon érdekes az, hogy sokkal inkább mindenki szeretné az egyediségre helyezni a hangsúlyt, és éppen ezért azt is érzem, hogy a divat valahogy most már olyan sok szálon fut, hogy nagyon nehéz látni, hogy mi is a divat igazából. Egyébként hamarosan a Dorkának lesz erről egy ilyen kis rovata a púderszobában, mert hát ő ugye divattudományt tanul, és ő sokkal okosabb ebben a témában, mint én, úgyhogy ő jobban el tudja majd nektek magyarázni, hogy mi is a divat, mit jelent manapság az, hogy divat. Mert amikor mi voltunk fiatalok, akkor annyira egyértelmű volt, hogy voltak a diszkósok, voltak az alterosok, voltak a rockerek. Manapság már nem így van. A divat olyan szerteágazó lett, és olyan sok ilyen szabzsanrára van lebontva, hogy nincsen egyértelmű folyása. Viszont azért ebből szerintem meg lehet látni vonulatokat. Ezért is nagyon érdekes ez a Pinterest Trend Report, vagy előrejelzés, mert a szabadság utáni vágyat nagyon lehet benne látni szerintem, hogy kitörni a szürkeségből, valami érdekeset csinálni. Ebből látszik a könyveknek a szeretetének a felerősödése, az extrém sportok, az érdekes utazások iránti érdeklődés, a maximalista életmód, a maximalista esztétika. Én szerintem az emberek nagyon-nagyon szeretnének kitörni ebből az életből, amit magunkra szabtunk itt az évek során. Én szerintem az emberek nem érzik jól magukat most a bőrükbe, és itt most nem csak országokra gondolok, hanem globálisan. Én szerintem hiába van ez a nagy ellenségeskedés, ez senkinek nem jó. Azoknak se, akik csinálják. Mert egy olyan hangulatot hoz a világba, amiben nem szeretünk élni. És mindez a keresés, ez nekem azt az irányt mutatja, hogy ezen változtatni szeretnénk. Vagy ilyen módon. Van, aki a földön kívüli esztétikával, van, aki a tündérekkel, valaki az állatokkal, van, aki a könyvekkel, az utazással, vagy a lakberendezéssel, a divattal. Szerintem mindenkinek elege van a szürkeségből, az egyformaságból, illetve
egy kicsit a világból, amit teremtettünk magunknak. És ami a jó hír számomra, na most jön a nagy filozófiálás, hogyha nem szeretjük azt a világot, amiben élünk, és erre rájövünk, akkor képesek vagyunk rajta változtatni. Úgyhogy én nagyon-nagyon bízom benne, hogy az elkövetkező években rájövünk arra, hogy ez nem az út. A harcolás, az ellenségeskedés, a veszekedés, az egymásnak menés, az nem jó út, mert ez nem jó érzés senkinek, ebbe biztos vagyok. Sokkal jobb lenne, hogyha tényleg egy kicsit a könyvek, fantázia, a vidámság, az öröm, a szeretet, a gyerekkor gondtalansága és ítéletkezés nélkülisége jönne vissza az életbe, és nagyon, nagyon remélem, hogy tényleg ebbe az irányba fogunk elmozdulni, de nyilván ez minden egyes egyénen is múlik, rajtad is, meg rajtam is, úgyhogy mi hajtsuk ebbe az irányba a világkerekét. Na, hát figyeljetek! Ez a Trend Report egy teljes filozófiai eszmefuttatásba ment át, de hát mire számíthatsz az én csatornámon, hanem erre. De szerintem elég sok mindent megtudtunk belőle. A legfontosabb, amit megtudtunk, hogy legyünk bátrak, legyünk merészek, és merjünk élni, élvezni az életünket, és megmutatni, hogy mi az, ami nekünk tetszik. Nem ami nektek tetszik, vagy a szomszédnéninek, vagy bárkinek, hanem ami neked tetszik, vagy ami, hát, nekem tetszik. Na jó, szóval nem is akarom tovább húzni a szót, ennyi lett volna 21 trend, nem is tudom milyen hosszú lesz ez a videó. Na, 21 trendet végigvettünk, nagyon remélem, hogy tetszett nektek, és adott valami fajta inspirációt, hogyha így van, akkor kérlek szépen, hogy lájkold ezt a videót, oszd is meg, mert lehet, hogy másnak is érdekes lehet ez a kis eszmefuttatás. Ne felejts el feliratkozni, kedden érkezik a Púderszoba, nagyon érdekes témákkal, foglalkozunk divattal, szépséggel, mindennel, úgyhogy iratkozz fel, mert kedden és csütörtökön érkezik a Púderszoba az apokalipszisben, úgyhogy nagyon köszönöm a csatorna tagoknak a támogatásukat, nagyon sokat jelent nekem, neked megköszönöm, hogy itt voltál velem ebben a videóban, és találkozunk hamarosan. Sziasztok!